Ez a Your People Podcast. Aktualitások és dilemmák karrierépítésről, munkavállalásról, valamint piaci trendek napjainkban és a jövőben. Sziasztok! A mai vendégem Farkas Ottó, a Cybercamp vezetője. Szia Ottó! Örülök, hogy itt vagy. Röviden mutasd be magad, hogy kerültél a kiberbiztonság világába, és miért indítottátok el ezt a vállalkozást? Köszönöm a meghívást. Röviden rólam, én egy 6 éve karrierváltóként kapcsolódtam be az információbiztonság világába. Rendszergazdaként csatlakoztam be egy információbiztonsági csapatba, egy ilyen alsó szinten, majd innen építkeztem folyamatosan, felfelé képeztem magam, és ma a Cybercamp vezetője vagyok. Gyakorlatilag a Cybercampet azért hoztuk létre, mert szembesültünk azzal, hogy az információbiztonság területén milyen komoly szakemberhiány van. Gyakorlatilag világszinten több mint 4 millió szakember hiányzik, illetve egy másik komoly problémával is szembesültünk, hogy mindenhová leginkább senior szakembereket vagy tapasztaltabb szakembereket keresnek, aminek az oka az, hogy nagyon dinamikusan változik ez a terület, és ahhoz, hogy ezekkel a kihívásokkal érdemben szembe tudjon nézni valaki, szükséges nagyon a gyakorlat. A Cybercamp egy gyakorlatorientált kiberbiztonsági képzés, ahol az a célunk, más karrierváltóknak is adjunk lehetőséget, hogy ebben a szakmában el tudjon indulni. Egy kis statisztikát hoztam el, a kimutatások szerint az automatizált támadások naponta több milliárd dollár veszteséget okoznak. Én azt gondolom, hogy a kockázat csökkentetéséről beszélhetünk, és soha nem az abszolút védelemből. Szerinted reálisan meg tudják védeni magukat az emberek, a vállalatok? Mit gondolsz erről? Abszolút védelemről akkor tudunk beszélni, hogyha már senki nem fér hozzá semmihez, és gyakorlatilag ellehetetlenül a munkavégzés is, tehát létezik ilyen állapot, csak hát ez ugye üzleti szempontból egyáltalán nem kivitelezhető. A legjobb módszer természetesen az, hogyha tisztában vannak a vállalatok azzal, hogy hol vannak az igazi értékeik a vállalatban, milyen információs vagyonelemekkel rendelkeznek. Ezeknek a felmérése és gondos kezelése nagyon drasztikusan tudja növelni a biztonságot. Nem tudunk amúgy szerintem teljes biztonságot elérni, és visszatérve az automatizált támadásokra, ezeknek a száma drasztikusan nő, és rengeteg céget teljesen váratlanul ér az, amikor mondjuk megpróbálják feltörni a rendszerét, vagy akár sikerrel is járnak a social media platformokon napi szinten 10-20 spam üzenetet kap bárki, akinek van mondjuk egy Facebook oldala azzal kapcsolatban, hogy őt feltörték, de természetesen a weboldalak elleni folyamatos bot hackelések, támadások is jelen vannak, illetve hát a nagyvállalati rendszereknél szerintem még mindig elmondható az, hogy a leggyengébb láncszem az mindig az ember. Mert minden vállalatnak az információbiztonsága olyan erős csak, mint a leggyengébb láncszeme. De mindenkit, aki mondanám azt, hogy számítógéppel vagy eszközökkel dolgozik, mindenkit célszerű egy alapvető szintre felhozni. Azoknak a szerepköröknek, akik pedig mondjuk komolyabban foglalkoznak az informatív eszközökkel, nekik pedig egy szerepkör alapú tudatosítás mindenképpen hasznos lenne, mindamellett, hogy nyilván azokat az alapvető lépéseket megtesszük, amiket a szakma javasol, hogy hogyan tudjuk biztonságosabbá tenni a vállalatot. Miért jók a Cybercamp képzései, és miben adnak többet, mint egy átlagos online kurzus? Milyen képzésekkel érdemes kezdeni nálatok? Alapvetően mi úgy gondolunk a Cybercampre, mint egy alternatívára, ahol viszonylag gyorsan olyan tudást tud szerezni a hallgató, el tud kezdeni egy új karrier. Úgy tanulunk, hogy közben csináljuk az egyik alapvetésünk, ezért az összes gyakorlat vagy elméleti tudás, amit a Cybercampen meg lehet szerezni, az éles környezeteket lemodellező gyakorló környezetekben kipróbálható, illetve gyakorolható. Úgy építettük fel az oktatást, ha a hallgató több energiát, vagy jobban szeretne tanulni, valami nagyon érdekli egy adott téma,
akkor maximálisan támogatjuk ebben, tehát az oktatóink mindig rendelkezésre állnak. A Cybercamp alapvetően egy nagyon átfogó, alapozó képzés, de 3 fő irány az, ami kirajzolódik. Az etikus hekkelés, a Security Operations Center, amit mi Blue Teamnek hívunk, illetve a GRC, ami a Governance Risk Compliance-nek a rövidítése, itt pedig kimondottan a szabályzásokra, az információbiztonsági megfelelésre, illetve a rendszereknek a működtetésére fókuszálunk. Ezen kívül vannak specializáltabb online kurzusaink, amiket pedig saját tempóban tud elvégezni a tanuló. Hogyan látod a kiberbiztonsági szakma fejlődését a következő években? Én úgy látom, hogy az információbiztonság egy nagyon-nagyon komoly hangsúlyt fog kapni a következő 5-10 évben, és ezt arra alapozom, hogy egyrészt az online jelenléte az embereknek az drasztikusan megnőtt, tehát a 2024-es kutatás alapján több mint 60%-át töltik az emberek az életüknek online, vagy hát az idejük online. 10-20 évvel ezelőtt még csak 20-25% volt, tehát hogy ez a szám ez drasztikusan megnőtt. Ennek következtében sokkal nagyobb a kitettsége is az embereknek, folyamatosan az online, illetve a kibertérben érkező fenyegetéseknek, támadásoknak. Ugyanez érvényes a cégekre is, tehát hogy most már azért vállalati környezetben is azt gondolom, hogy a kommunikáció majdnem 100%-ban online zajlik, nagyon sok a remote munkavégzés, illetve a különböző mesterséges intelligencia eszközöknek az elterjedése, ez a ChatGPT és társai nagyon komoly kihívásokat hordoznak magukban, és ezeknek a rohamos fejlődését egyszerűen a jelenlegi szakember gárdával nagyon nehéz lekövetni. Tehát röviden összefoglalva azt gondolom, hogy egy izgalmas időszak elé nézünk, amiben rengeteg új kihívás vár ránk, amiket még csak el sem tudunk képzelni, lehet, hogy a mai napon. Azt tudom mondani, hogy aki most elkezd az információbiztonsággal foglalkozni, nincsen lemaradva semmiről, és folyamatos fejlődés és tanulás az, ami jellemzi ezt a szakmát. Záró kérdésem, mi a Cybercamp hosszú távú víziója? A Cybercampnek, ahogyan már korábban is említettem, a célja az lenne, hogy egyfajta komoly választ adjon arra, hogy ez a szakember hiány ezen a területen drasztikusan le tudjon csökkenni, és egy biztonságosabb környezetet teremtsünk a kibertérben. Minden egyes tanulónkkal, aki végez nálunk a Cybercampben, nem csak egy információbiztonsági szakembert képzünk ki, hanem ő ezt a tudást tovább tudja vinni a családjába, a szeretteinek, a barátainak, és ezáltal biztonságosabbá tudja tenni, tudja terjeszteni ezt a fajta információbiztonsági kultúrát, illetve a jelenlegi fejlesztéseink, hogy a virtuális valóság használatával még immerszívebb és még a részletesebb szimulációkat tudjunk kínálni a tanulók részére. Ezek a rövid, középtávú tervekben szerepelnek, hogy kiegészítjük ezekkel a képzéseinket, és így még izgalmasabbá és maradandóbb élményét tudjuk kovácsolni ezt az átfogó képzést. Otto, köszönöm szépen a beszélgetést. A Cybercamp képzéseit, elérhetőségeit megtaláljátok a Your People platformon. Jelentkezzetek bátran, ha szeretnétek elindulni vagy fejlődni a kiberbiztonsági karrierbe. A mai vendégem Farkas Otto volt, a Cybercamp vezetője, én pedig Hegedűs Roland vagyok, a Your People alapítója. Ha tetszett az adás, iratkozzatok fel, és osszátok meg a tartalmainkat. Találkozunk a következő epizódban.